Szeretettel köszöntjük a Suli TV nézőit! Kérjük, tekintsék meg összeállításunkat a 2008-2009-es tanév eddigi eseményeiről. A tanév első felében nemzeti ünnepünket, október 23-át is színvonalas műsorral ünnepeltük meg. A történelmi események felidézését Cseh Tamás és Ákos dalai tették aktuálisabbá, ezáltal a mai diákok számára is átélhetővé. Az irodalmi színpad műsora után egy igazi forradalmár, Rosta Sanyi bácsi, a Politikai Foglyok Országos Szövetségének helyi vezetője mesélt megrendítő élményeiről. Sokféle szakképzést nyújtó iskolánk idén is képviseltette magát a városi pályaválasztási kiállításon. Az információs pultnál tanáraink és diákjaink készségesen adtak felvilágosítást a gépészeti, informatikai, elektronikai, környezetvédelmi, közlekedési és könnyűipari szakmacsoport képzési profiljáról. A fodrászok a gyakorlatban is megmutathatták kreativitásukat, minden vállalkozó kedvű látogatónak rekordsebességgel egyedi frizura költeményeket varázsoltak. A pályaválasztásra készülő fiatalok érdeklődését különösen felkeltette a pneumatikai tábla, a robottechnika és a Citroën diagnosztika. A kiállítás alatt iskolán könnyűipari szakmacsoportos tanulói parád és divatbemutatóval örvendeztették meg a közönséget. Iskolán karácsonyi műsora idén is méltó volt az ünnep hangulatához. A tanulságos történet a szeretet hatalmát hirdette. Ez a téma különösen aktuális napjaink elidegenedett világában. A jelenetet az adventi várakozás időszakában a dísztéren is előadták diákjaink. Január 22-én került sor az immár hagyománnyá vált himnusz és szózatmondó verseny megrendezésére. Idén nem csak zalaegerszegi diákok versenyeztek, hanem a megye több városából is érkeztek versmondók. A versenyzőknek a himnuszon vagy a szózaton kívül egy szabadon választott művet is elő kellett adniuk. A zsűri elnöke hagyományainkhoz híven Balogh Tamás színművész volt, aki a rendezvény végén elismerően beszélt a versenyzők felkészültségéről, valamint kiemelte az iskola érdemeit a verseny megszervezésében. Hangsúlyozta, hogy milyen nagyszerű, hogy bár egy műszaki szakképző intézményről van szó, mégis fontos szerepet kap a kulturális nevelés.